Jó napot kívánok! Az avi hegesztés technikájáról mutatunk be egy rövid kis videót a porcelánozásról. Az avi kábelt kezen áthurkolva a kényelmes tartás véget, az avi pisztolyt kényelmes pozícióban megtartva, úgy, hogy a hüvelykujjunk minden téren elérje a kapcsoló gombot, hozzáillesztjük a hegesztendő anyag felületéhez. Itt egy jumbo típusú gázlencsét, egy jumbo típusú 10-es vagy 12-es porcelánt használjunk a porcelánozáshoz, és egy wolframot, amely a porcelán szélétől körülbelül 6-7 mm távolságra ki van húzva. Egy lassú lépcsőzetes mozgással imitáljuk a porcelánozási hegesztést. Ezt be kell gyakorolni. Hegesztés közben oda kell figyelni arra, hogy a hegfürdő és a wolfram hegy közötti rész 1-1,5 mm távolságnál nagyobb távolságra ne kerüljön egymástól, mivel hogy az anyag túlhevítését eredményezheti, és ezáltal kiukad a hegesztés közben a csőanyag. A porcelánozás kétharmadánál előfordul, hogy megcsúszik a porcelán. Ennek kiküszöbölése érdekében a csuklót lazán tartva, a porcelánt nem túl erősen, de nem is túl gyengén szorítsuk a hegesztendő anyag felületére. Felfelé haladáskor a cső tetején, mielőtt megállunk, a wolfram hegyet nem a cső és a varrat szélére húzzuk ki és ott kapcsoljuk ki, hanem a varrat közepén kapcsoljuk ki. Ez azért szükséges, hogy az esetlegesen keletkező kráter vagy reve maradványok a kiköszörüléskor eltávolodjanak a varratból, ezáltal tiszta maradjon a varratunk. Pozíció hegesztésnél, a porcelánozásnál velünk szembenéz a porcelán. Itt nagyon oda kell figyelni arra, hogy a wolfram hegy és a hegfürdő közötti szakasznak az 1-1,5 mm-es távolsága folyamatosan megtartva legyen, és itt is egy lassú, ingadozó mozgással haladunk felfelé. Legalább a cső 1/4-ét meg kell így tudnunk varni. Miután elértünk a cső 1/4-éhez, kikapcsoljuk a pisztolyt, és egy újabb pozícióval hozzáillesztjük a porcelánt a varrat felülethez. Körülbelül 6-7 mm-rel visszább kezdjük el hegeszteni a varratot, és így lépcsőzetesen haladva, szépen folyamatosan ingadozó mozgást végezve porcelánozunk.